Üdvözlök! Na, üdvözlök mindenkit ebben a videóban, én Gyuri vagyok, és most nem mással fogok játszani, mint a The Evil Within-nál. Megnézzük, hogy milyen a játék. Őszintén szóval én már végigjátszottam Xbox 360-on, de PC-n nekem is egészen új élmény lesz. Mindjárt meglátjuk, hogy milyen itt. Azért volt úgy folytatás, mert én már a játék legelejét elkezdtem, hogy megnézem, hogy megy a felvétel. De most teljesen új játékot kezdek. Hogy nem maradjon ki lehetőleg semmi. Egy kis információ. Jelenleg hát 23 óra 20 perc van. Tehát mondta, hogy elég késő van. Úgyhogy nem tudom, mit lehet tőlem nem tudom, hogy mit lehet tőlem most elvárni. Mondjuk a lagvihart azt mindenképp. Azt a kurva hajakat. A futi befele, hogy ne akadjon ennyire az eső miatt. Police. Ugyan raktam rá magyarítást is, mert hát miért ne, ha már van. Smells like blood. Gondolod? All right. Stay sharp. Na I'm gonna check nézzük. it out. Don't let anyone else through this door. I can be an extra set of eyes. We don't know what's happening here. You're a backup. Nem lesz egy picit gyorsabban menni, már nem azért. Did you hear something? Jaj. Na, igen, oda én is beszéltem. Hello, szia. Na, azért. Are you injured? What happened here? Can't be real. Impossible. Csruvik. I've got it. The security cameras might tell us something. Na nézzük a csamerákat. Ott volt valaki, még valaki, ott is van valaki, tehát 3 rendőr van itt. Ott van Csruvik. What the hell? Ha nem probléma, ezt a videót átugranám. Pont a legizgalmasabb részt is sikerült átugrani. Hűha. Most kezdődök az izgalmas dolgok. Ott van egy patkány. Ott csöpög a vér. És utána arra ezt védnünk, hogy fejjel lefelé lógunk valahonnan. Igen, kellően fejjel lefelé van. De szép vagy, bazd meg. Nem szabad csúnyán beszélni. Ej. Mouse move. Kamera forgatás. Ok. É. És rendben. Jó, én forgatom a kamerát. Hol forgassam még? Azt a rohadt álmos vagyok. Takarodj innen. Vegyem ki ezt a kést a melyéből. Ha az igaz, konkrétan fél embert viszont magával. Oké. Magasd a space-t, oké. Space gomb segítség a fül megszerezni azt a kis bököt. Megvan a bökő. Csodálatos hasizmunk szerint segítségével elvágjuk a kötelet.
aztán vágtunk tovább. Na. Ahhoz, hogy ki tudjunk innen menni, ott azon az ajtón kell keresztül menni, ami ott van. De viszont azt az ajtót kulcs nyitja, amit... Na. Innen bedől fogunk tudni megszerezni. Ott az, itt lóg. Ezt kell nekem. Ok. É. Na. Úgy gyorsan kisétálok innen. Kinyitom az ajtót, és ötször a buzival már nem is kell foglalkozni. Megint csak nem beszéltem, bassza meg. Használjuk a kulcsokat. És akkor most megyünk szépen tovább. Nem lehet futni? Nem. Igen, itt nagyon jól látni egyébként, hogy volt egy botló csapda. Persze ezzel nem most nem tudunk tenni semmit, ezt mindenféleképpen aktiválni kell. Ha hátra nézünk, akkor lesz egy ilyen szép kis fűrészes meglepetés. Ezt a dögöt utálom a legjobban a játékban, meg Laurát. De Laurával majd később fogunk foglalkozni, hál' Istennek. Így is bőven sokat fogunk vele ezt tökölni. És úgy megvágta a kis patánkat. Mi lesz most? Megnyomta a gázpedált. Na, futi! Már amennyire tudunk. Mennyire húzsaráló, aztán friccsöt káposzta lesz belőlünk. Lemegyünk a csatornába. Lecsúszunk a disznóvére. Szépen azért kikerüljük az ilyen kis finomságokat, a diódarálókat. Pluty le a medencébe. Na. Felmász. Mi ez, felkapaszkodik, keci? Felmászik. Na. Túl okos vagyok én ehhez. Menjünk szépen tovább. Persze a mikrofon most is sípol, mert hát miért ne? Az elején még nem túl izgalmas. Hát ez is hozzátartozik a játékhoz, ugyanúgy. Elnézést. Jó kérdés, amúgy itt lesz bal oldalt a kijárat. Felvesz, mit tudok felvenni. Régi jegyzet a kanálisból. Aki szeretné, az állítsa meg a videót és olvassa el. De most nem fogok ezzel szerencsétlenkedni. Vagy tökölni. Vagy mit csinálni. Igen, nem erre kell menni, hanem erre. Itt szépen föl. Közben nekem nyomjuk el a dupla B-t, oké. Közben elkezdtem vakargatni a fülemet. Újra felmászik. Eljön karácsony. Jaj, karácsony van? Oké. Ja. Ki szeretné, állítsa meg, olvassa el. Na, miért nem tudok görgetni?
picsával nem tudom lekörgetni nektek. Na mindegy. Na. Menjünk tovább. Megnyomtuk azt a kicsit sem gyanús piros gombot. Ötlet is a játék. Elnézést. Ja. Igazából már félig alszok. Mi az a rossz feliratot? Oké. Tűha. Lehet, hogy itt el kéne bújni. Ja, egész jó nézés van. Még egyszer elnézést. Te mocsok. Te. Mit keresel ittem? Akkor hogy kínál, légy szíves, mennék tovább. A félig meddig álltok. Na. Na. Spuri, oké. Hello. Can't let him see me. Bazd meg! Ezt most becumiztam. Shit. Én is azt mondom. Hello, szia! Nyiszitelj szét! Fuss! Hát állítom, ez így még egyszerűbb volt, mint ha lopakodtam volna. Ma lopakodok, akkor még itt eltököltem volna kb. 4 órán át. És úgy csak simán előre szaladtam. Kurvára megérte. De amúgy tényleg. Meg volt az egész kb. Egy perc alatt. A 4 óra helyett. Jó tudok beszélni. Na ez ilyen jó kis önnyitódós lift. Gyorsan beszaladtunk az önnyitódós és záródós liftbe. Amíg súlyérzékel, rögtön bezáródik és elindul lefelé. Vagyis felfelé. Ja. Vérküpki. Nincsen cigi sem. Minden elkukurult Sebastiannak. Szegény. Bethesda Software Presents. Nem lehet átugrani? Nekem erre nincs időm, bassza meg. Akkor ezt most szépen megvárjuk. Jaj. Debil Team. Ahogy az egyik kedvenc videóson mondaná. Debil Team. Hopp, megérkeztünk a lifttel. És láss csodát, lábunknak már semmi baja. Már ugyanúgy sétálunk, mint normál esetben. Mik vannak?
Hoppá. Már futunk is, mint a gyaloggaloppon, a kakukba mi a rák az. Még. Oké, kiérünk, és mit látunk? Egy csapokalipszist, minden tiszta füst, lángol, mint a görény íváskor. What? Mindegy. Meggyűjt egy mentő, benne egy olyan kis rendőrtisztel. Akkor gyorsan beszaladunk a mentőbe, amelyek picikét lengették a hátsó kerekét, mert hát lóvárját akartak belőle csinálni, csak aztán nem sikerült. Sebastian kurva gyorsan fut, és egy mentőnek a sebességét felül tudta múlni, így elérvén azt átváltottunk egy kerítésen. Bra, ott van Kidman, ott van a Doki, ott meg Leslie. Józsika meg eltűnt. Mondom, hogy Leslie, jól emlékeztem. Viszont ez a Kidman meg nagyon furán néz, meg is van az oka egyébként, de ez majd a DLC-ben derül ki. Nem lövöm le. Spoiler! Minden szuper csesztő. Lesz ez mentő. Kis emós, animés Leslie. Wow! Ott van egy csaru, ami mindjárt eldől. Oké. Ó, tiszta crème-block. Az átvezető laggol, mint az állat, de nem baj. Egyébként az alján meg a tetején alapból van fekete csík, nem a felvétel miatt van, azt most elmondom. Alapból ilyen szemét szar a játéknak a képe. A videó valószínűleg 1080p-ben fog felkerülni az OBS miatt, de 720p-ben nézitek, mivel abban van felvéve, és úgy van a legjobb minősége. Ezt meg most már átugrom, mert nincs rá időm. Fejezet 1. Hibátlan! Játék mentése. Csúlyhely. Második fejezet. A maradványok. Escape. Vissza. Következő fejezet. Betöltés. Második fejezet. Maradványok. Az 5. fajta tárgy itt a bizbaszban, az pedig a nagy büdös lófasz, vagyis a semmi. Én ezt átugrom, ha nem probléma. Na, mint látható, most egy szobában ébredtünk fel, egy ágyon. Persze a hátunk volt a párnál, nem is a fejük. Az újságot felveszem, hát megtalált testek. Aki szeretné, olvassa el. Itt meg van zöld gél. Vagyis agylé, ahogy Döviel Pisti hívta. Ott vannak a csótányocskák, szerintem kifejezetten elegánsak egy ilyen épületben. Oh, hello, szia! Gyere! Legyen egy vad éjszakánk! Persze. Ez a következő. És nem tudom miért. Igen, mondhatod, hogy ez egy kórház. You don't say. Na. Megint az orosz felirat. Igen, itt lehet menteni. Nem tudom, miért kezdtem el másodszorra is ezt a mondatot, vagy milyen rákez. Hát felesleges egyébként menteni, de why not?
Igen, felülírom. Jó. Akkor megvárjuk, amíg a nővérke kinyitja itt nekünk a kaput, vagy mi ez az ajtót? Smells like medicine. Hát egy kórházban valahogy nem fura az, hogyha gyógyszerszag van, már nem azért. Ide szépen becsücsenünk ebbe a kifejezetten elegáns, gótikus stílusú fotelbe. All right. Please relax. Please Na, have a seat. ott van csimfúzió, elterülünk benne, csak aztán hirtelen szadomazó szex lesz az egészből. You mustn't fight it. Igen, feloldom azt, hogy tudjak fejleszteni. Stop. Na, hányszonyon meg az Entert? Köszönöm. There now. You see? All better. Persze. Ilyen kis hústük szúroltak az agyunkba, de már is jobb minden. Now what makes you say that? Az 2D nem mond 2D-vel kell írni. Hoppá. Grabber Nazi. I'll be waiting. Mik vannak? Hirtelen a csilángoló csentőben ébredünk. Tűzön átvágtatva kimegyünk belőle. Gyomorszájunkat fogván szépen megyünk tovább. Where am I? Jól van. Köl ez a gyógyszer. Na nézzük. Aha, ok. Főbetűvel kell megnyitni a Chinventory-t. És szépen Space-szel lehet használni. Nagyon jó. Connolly. Szétnézek, hogy van-e itt. Hoppá, itt láttam izét. Geld. Add csak ide. Ó, persze, sprint idő. Jaj, de utána még a játék elejét. Szép megyek az ösvényem, a fösvényem. Igen, balagér gombbal lehet ütni. Jaj, meg fel akartam. Egyébként nem lehet ezt a film grain effektet levenni róla. Hoppá. Ez a kazuár nehézség. Meg keresztzár. What? Az leveles láda mód, az mi a fasz? Kikapcsolom, akkor mit fog csinálni? Hát ugyanígy néz ki a játék, semmivel sem jobb. Ja, így van teljes képernyő. Ja, hogy ez erre jó. Oké. Nagyon jó. Megyek a fény felé. Ó, hát én ezt nem tudtam, elnézést kérek. Ó. Gyújci. Felveszünk ezt a kicsi lámpást, átlépjük a csidejót. A játék laggó jelenleg, mint az állat, de semmi probléma. Ott vannak szép ilyen kis árnyékok, aki éppen a nyers darát hút eszi a töltött káposztából. Szépen oda megyünk és megkérdezzük, hogy what's up. Hello. Hoppá, az mégsem töltött káposzta, hanem az ember. Vagyis, hogy egy ember. Nem mindegy. Connolly? És a revolvert fogjuk, bétöltjük. És a Resident Evil 1-es zombi belépőt újra megnézvén, mert ezt ott ki egy az egyben ugyanaz. I destroy. Áj. Ne faszért lősz. De így tényleg F-fel kell akkor. My God. Ezért Connolly. ha valaki a gombbal operálok ilyenkor, akkor azt mondja, hogy fuck you, és akkor elkezd lövöldözni. Oké.
Köszönöm. Ah, ezt is. Ne! Van valami? Az Xboxon sokkal másabb volt ezt azért játszani. Q. Azt mondtam Q. Felveszem. Ezt biztos nem lehet szétverni. Hello, Leslie. Whoa. Were you warning me about this? You were Leslie, right? I'm a police officer. Maybe I should help you. Should help you. Shit. How am I gonna get you to a hospital? Sehogy. Hospital. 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 Hospital! What the fuck? Jó. Ezt az űrgomba szépen szétszedem. Az orosz felirat közepette. Szépen váltottunk tovább. Tudom, hogy a shift-tel kell sprintelni. Nem lehet ez valahogy? Jó, rendben. Akkor légy szívesen egy ide. Ma ennyire akadozol. Felesleges meggyújtani. Na nézzük. Most menteni fogok, és szerintem ez a videó itt lesz. És ennek a videónak itt lesz vége. Tudom, hogy nem volt túl izgalmas, hamarosan ígérem fog jönni a következő rész, de fáradt vagyok, és na, ez van sajnos. De ígérem, hogy lesz még bőven. Na, itt látható ez a kis folyóirat, aki szeretné, olvassa el. Na. Törjébe. Köszönöm. Törjébe. Shit. Jól van. Tartsd a spászert. Na. El sem engedtem, te hülye fasz. Nem szabad csúnyán beszélni, nem. What the? Back here again. Igen, még párszor ide fogunk jönni, úgyhogy... I must be losing it. Dodd fos. Ez a lehető legbiztonságosabb hely. Na, mentek egyet? I don't know if that was a bad dream. Oké. Na, meg valamíg elmenti. Jól van. Na. Köszönöm szépen a figyelmet. Ha tetszett a videó, lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornára. Hamarosan jövök a következő résszel. Sziasztok!